Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kispesti Nemzeti Estek soron következő előadással, amit Tóth Bálint Vandékhár címen fog előadni nekünk. Mielőtt átadnám neki a szót, két dolgot szeretnék elmondani. Az egyik az, hogy most jelen per pillanat egy petícióhoz gyűjtünk aláírásokat, ami azért történik, mert szerettük volna meghívni az ujgur testvér népet, illetve szerettük volna, hogyha az önkormányzat meghívja őket. Viszont az önkormányzat nem akarta meghívni őket, és ami a legvérlázítóbb, ott az egyik fideszes képviselő szó szerint azt mondta, hogy ez nem érdekli a kispesti embereket. És egy kicsiket meglepődtem rajta, és úgy döntöttem, hogy megkérdezem a kispesti embereket, hogy vajon érdekli-e őket, és ezt egy petíció formájában tesszük meg, tehát mindenkit szeretnék megkérni, hogy elmenetelkor, vagy amikor éppen kedve tartja, akkor ezt írja alá. Illetve a másik dolog az, hogy mivel volt már itt Posta Imre is, ő nemes egyszerűséggel úgy fogalmazott, hogy adományokat nem illik, hanem szinte kötelező adni. Itt van egy ilyen kis doboz, amiben az előadónak lehet adományokat adni, amennyiben tetszett nektek az előadása. Jó, és akkor át is adom a szót. Köszönöm mindenkinek, aki eljött. Akkor átveszem a szót. Jó estét kívánok! Posta Imre egy kicsit keményen fogalmaz, de aki ismeri, az ezt már megszokhatta a részéről. Ma esti téma egy kicsit újabbból a szempontból, hogy ilyen irányba még nem tartottam előadást, viszont aki a 2012 blogot olvassa, emlékezhet, hogy ott már írtam erről egy kicsit a finn-magyar nyelvrokonságról egy bejegyzésem. Volt ki az, aki a 2012 blog olvasója? Kezdeket fel. Jó. Szóval, hogyha már nyelvi kérdésekkel akarunk foglalkozni, akkor kezdjük tényleg az elejéről, mert tulajdonképpen mi is az, hogy nyelv, és ezt most nem viccből mondom, mint a Szent Koronás előadás, hogy mi a Szent Korona, hanem tényleg. Ezt tanítják is tulajdonképpen általános iskolában, csak nem ilyen összefüggésében, de a hangolak és jelentés fogalmakat tanítják, hogy ugyanis van két halmaz, ugye az egyik az, most én rajzolok két krumplit ide a táblára, az egyik az úgy fog kinézni, hogy vannak benne elemek. Ezek a hangalapok, ezek tulajdonképpen hangsorok, hangszekvenciák, tehát variációk egymás után következő elemek, hogy a ilyen szó nincsen, ilyen sincsen magyarban. És a rengeteg sok variáció közül vannak olyanok, nem olyan sok, de vannak, amikhez kapcsolódik valamilyen jelentés a másik halmazból. Aki itt volt, esetleg Rátki Zoltán előadása februárban, pontosan ezzel foglalkozik, hogy kombinatorikai szempontból vizsgálja a magyar nyelvet, meg más nyelveket is. Szóval itt is vannak ilyen elemek a jelentés halmazban, és tulajdonképpen egy nyelv az alapszinten, most leegyszerűsítve a dolgokat, abból áll, hogy össze vannak kapcsolva hangalakok jelentésekkel. Természetesen a nyelvennél bonyolultabb, mert vannak benne ugye, nyelvtani elemek, tehát hogyha megvannak ezek a szavak, akkor ezeket hogyan kell egymás mellé tenni, hogyan kell őket kombinálni, milyen szabályok szerint, de alapvetően ami egy nyelvet érthetővé tesz, az az, hogy tudjuk, hogy melyik hangalakhoz milyen jelentés kapcsolódik. Most, hogy bonyolultabb legyen a helyzet, még itt esetleg lehetne számolgatni, hogy ennek a halmaznak mekkora számossága, tehát mennyi elem van benne, mert azt ugye, mit tudom én, egy 3 hangot egymás után tesszük, akkor megnézzük, hogy mondjuk a magyar nyelvben hányféle hang van, és akkor az a szám a harmadikon féle
hangsor lehetséges, és abból valamennyinek van jelentése, de hogy bonyolultabb legyen az életünk, a jelentés már nem ilyen, mert itt tulajdonképpen a fogalmak, az ideák világáról beszélünk, ami meg nem olyan, tehát itt nem különálló, itt nem szinguláris elemek vannak, hanem egy ilyen átmeneteket képző, egymással összekapcsolódó rendszerről van szó. Tehát példával megvilágítsam, hogyha azt mondom, hogy szeretem a spenótot, akkor azt mondom, hogy szeretem a macskákat, akkor mindjárt kiderül az, hogy itt ugye két olyan különböző fogalomról van szó, a szeretem a hangsor alatt, amik között van valamiféle kapcsolat, de mégse ugyanazt jelenti, mert spenótot nem szoktam simogatni, macskaevésre nem is beszélve. Na most ezekkel a kapcsolatokkal, amit tulajdonképpen egy nyelvnek az alapját adják, ezekkel kapcsolatban hogy úgy mondjam, a hivatalos álláspont jelenleg az, bár nem teljesen igaz, majd erre kitérek, hogy tulajdonképpen ezek a kapcsolatok valamilyen módon spontán alakultak ki, és ötletszerűen, és igazából nincsen semmi oka, hogy miért pont a AST-E-AL hangsorral jelöljük ezt a tárgyat itten, hanem hát ez csak véletlenül így történt. Tehát véletlen szokás szerint, amit nem tudnak vagy nem akarnak megmagyarázni, ott a véletlenre hivatkoznak. Ezzel szemben igazából, amit főleg ki kell hangsúlyozni, vannak egyéb szempontok is, ami nagyon fontos szempont azzal kapcsolatban, hogy az emberi agy hogyan kapcsol össze egymással fogalmakat és hangsorokat, az a szinesztézia nevű jelenség. A szinesztézia az, hát aki már használt LSD-t, aznak nem kell magyarázni, hogy mi az, én egyébként még nem próbáltam az LSD-t, de azért tudom, mi a szinesztézia. De most a pillanat, a szinesztéziának a magyarázatához ezt is meg kell, hogy mutassak két olyan szimbólumot, amit Afrikában ilyen törzsi sámánok, törzsi varázslók használnak. Az egyiket úgy hívják, felrajzolom őket, megpróbálom úgy, hogy tényleg szépen, így, itt van egy ilyen, és itt van egy ilyen. És a másik meg úgy néz ki, hogy itt van egy kör, és egy kicsit ilyen margaréta világszerűen, így, itt van egy ilyen, így. Na most az egyiket úgy hívják, remélem, hogy látszik rendesen a videón is, az egyiket, mert hogy gondoljunk azokra is, akik most nincsenek itt, és csak a YouTube-on nézik ha már nyelvi előadás, akkor így lehet egy kis vicces kitérőként, hogy vajon véletlen, hogy a YouTube visszafele butulj. Na, szóval az egyik szimbólumot úgy hívják, hogy bubba, a másikat úgy, hogy kirki. Most ki az, aki szerint ez a bubba és ez a kirki? Se. És ki az, aki szerint ez a bubba és ez a kirki? Na, ezt a jelenséget, ezek nem, egyébként hazudtam, ezek nem törzsi szimbólumok, hanem ez a legegyszerűbb demonstrációja a szinesztézia jelenségének, amikor egy vizuális érzet az agyban összekapcsolódik egy akusztikus érzettel. Ez mindenkinek az agyában ugyanúgy működik, de senki se gondolta úgy, hogy ez a bubba és ez a kirki. És ennek a jelenségnek de ezt nem lehet nem figyelembe venni, hogy ez a jelenség létezik, úgyhogy ezért találták ki azt a fogalmat a nyelvészetben, hogy vannak hangutánzó, meg hangfestő szavak. Ugye a hangutánzónál nem egészen szinesztéziáról van szó, mert hiszen ott egy hanggal kapcsolódik össze, hogy azt mondom, hogy bum, akkor utánzok egy hangot a számmal, amit hallottam. És a hangfestő az, ahol valamiféle képi, álló vagy mozgó képi tartalmat kapcsolunk össze egy hangsorral. És akkor mutatnék egy olyan példát a magyar nyelvből, hogy már itt az a tábla, hogy ezt úgy hívják, hogy tábla. A táb az elején lehet-e összefüggésben azzal, hogy ez itt most így, hogy néz ki, hogy ez itt áll. Van összefüggése egyébként, a tábgyök az a tábor
szóra gondolunk, akkor ott is valami olyan dologról van szó, hogy nagyon sokszor meg kell próbálni tényleg vizuálisan, nagyon sokszor a magyar nyelv, főleg más nyelvek is, de a magyar nyelv az kifejezetten képekben fogalmaz. Tehát az, hogy a hangfestő szavak, hát igazából tulajdonképpen minden magyar szó valamiféle hangfestő alapra épül. Úgyhogy a tábla az, igen, a tábor, de egyébként említettem a tábor, de most mindjárt mondanom kell, hogy a gyököknél van egy olyan fajta átalakítási lehetőség, sokféle van, majd ezeket meg fogom mutatni. Van egy olyan fajta mutációs lehetősége egy gyöknek, hogy megfordul. És akkor a tábor így lesz bát, egyébként a bátor szó is ezt jelzi, hogy valaki így megáll, és akkor nem fut el a veszély elől. Ez az összefüggés a bátor meg a tábor szavak között. Tehát a magyar nyelven általában nyugodtan észre lehet venni, és nem véletlen, hogyha hangolak és jelentés között is találunk kapcsolatot szavak között, mert hogy magyar nyelvnek ilyen szerves jellege, szerves szerkezete van, hogy na mindegy, erre majd fogok példákat mutatni talán a végén. Szóval, hogyha a táb gyökkel annyit csinálunk, hogy a B-t megpróbáljuk egy kicsit lágyítani, akkor ugye mi lesz a B-ből, hogyha lágyítunk rajta egy kicsit? Ugye a B az attól kemény, mert légzáros hang. És hogyha van egy hozzá hasonló hang, ami légréses, az orron keresztül jön ki a hang, hogy ez az M. Tehát a tábból, hogyha támat csinálunk, akkor ugye nem tábla lesz, hanem mondjuk támla. Nem tudom, hogy a tábhoz képest, amikor valami szilárdan áll, az, hogy valami támaszkodik, az érezhető, hogy azzal, hogy lágyítottunk a hangon, tulajdonképpen lágyítottunk azon a fajta mozzanaton is, képi mozzanaton, amit megjelenít a táb szótag. És mondjuk, ha azt mondom, hogy valaki támolyog, akkor már érezni azt, hogy itt egy kevésbé szilárd dologról van szó. Most persze itt a folytatás, hogy olyog, ez mutat egyfajta ilyen további, hogy mondjam, tehát mozgás, a képben levő mozgás mennyiségét növeli. És hogyha a támolyog után az M-et tovább akarom légiesíteni, akkor mondjuk N lesz belőle, és akkor már azt mondom, hogy nem támolyog, hanem támtorog. Még több mozgás van a képben, hogy azt mondom, hogy ténfereg. De egyébként a tánc szó is erre a gyökre épül, és nem német jövevényszó, szó, vagy mit tudom én, akár szóval oroszban is ugye táncelvátja táncolni, tehát angolban dance, tehát nem, attól még, hogy idegen nyelvekben hasonlóan van, az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy abban az idegen nyelvben jött, ennek más oka is lehet. És akkor tulajdonképpen eljutottunk oda, hogy ahhoz a kérdéskörhöz, hogy mi a nyelvoktatásnak tulajdonképpen legnagyobb hibája, a legnagyobb bűne ma magyar nyelvoktatás. Nem csak a magyar nyelv, hanem idegen nyelvoktatásnál is. Itt nem a finnugorizációra gondolok, nem az indoeurópaizációra, tehát hogy egy szervetleníteni próbálják a nyelvet, egy indoeurópai logika szerint próbálják felépíteni a magyar nyelvtan, nem is erre gondolok, hanem arra gondolok, hogy például én tanultam oroszul, az még egy másik évezredben volt, akkor kötelező tantárgy volt az orosz nyelv, és hát annak rendje és módja szerint ugye elkezdték nekünk tanítani az oroszt a konyha nyelvvel. De a konyha nyelv az a leggyakrabban használt 1000 szónak az összessége. És ebben az 1000 szóban természetesen, ami a konyha nyelvben tartozik, a konyha szó is, tehát tanultuk azt, hogy oroszul a konyha szó az így néz ki. Na most ez így, hogy XH, ez elég furcsa, ez inkább basztanak tűnik, de nem, ezt úgy kell kiejteni, hogy kuchnye, és innentől kezdve nem lehet nem észrevenni a hasonlóságot a magyar konyha és az orosz kuchnye
szó között. Tehát a tanár kénytelen volt ezt valamilyen módon szóba hozni, vagy ez a kénytelen volt ezt valamilyen módon megemlíteni, mert hogyha nem teszi, akkor valószínűleg mi megtettük volna. És hát természetesen a magyarázat nagyon egyszerű, a magyar konyha szó a szláv kuchnia szóból származik. Na most aztán ugye volt rendszerváltás, és akkor már nem oroszul tanítottak, hanem vagy angolul, vagy németül. Ugye angolban még az angol tanárnak egyszerű dolga van, mert angolban a konyha az kitchen, és kicsit azért hasonlít, de annyira nem, hogyha a gyerek észre is veszi, akkor csak nem fogja szóvá tenni. Úgyhogy neki, az angol tanároknak ezzel nincsen problémájuk. Egyébként az angol tanárok valahogy ösztönösen elkerülik azokat a lehetőségeket, amikor a magyar és az angol között bármiféle párhuzamot fel lehetne fedezni. Tehát, hogyha azt mondom, van egy ilyen angol szó, vagy tegyek egy ilyen kis kitérőt, hogy megmutassam, hogy miről van szó. Van egy ilyen szó, hogy again. Ha ezt megkérdezzük egy angol tanártól, hogy ez mit jelent magyarul ez a szó, akkor szerintem olyan 100-ból 100 esetben azt fogja mondani, hogy újra. Tehát nagyon jó, megtudtuk, hogy azon az idegen nyelven, amit ott abban a messzi országban beszélnek, és amihez semmi közünk nincsen, azon a nyelven így mondják azt, hogy újra. Nincs semmi kapcsolat. Véletlenül sem mondaná azt az angol tanár, hogy again, megint. Mert abban a pillanatban ugye kiderülne, hogy ezek egyébként tipikus eróziós nyomok egy hangalaton, amikor a szókezdő meg a szóvégi máshol hangzó lekopik. Tehát kiderülne, hogy ez tulajdonképpen ugyanaz a szó, ami nálunk is megvan. Csak hát ez nem szabad, hogy kiderüljön, mert hát erre magyarázatot nem lehet adni. A német tanárnak nehezebb dolga van, ugye németül a konyha az Küche, ezzel már megint hallatszik, hogy hasonlít a konyhára, de a német tanár meg tud felállni nagyon egyszerűen. Hát gyerekek, ez azért van, mert a magyar konyha szó a német Küche szóból származik. Na most akkor mi honnan származik? Szláv eredetű vagy germán eredetű a konyha szó? Most, hogy ez kiderüljön, érdemes megnézni azt, hogy a germán nyelvterület meg a szláv nyelvterület közé milyen nyelvterület ékelődik be itt Közép-Európában. Tehát valószínűleg, hogyha középen vagyunk a kettő között, akkor nem innen vagy onnan került a nyelvbe a szó, hanem valamiféle más magyarázat van. Aztán meg lehet nézni azt is, hogy a németben vagy az oroszban van-e olyan szó, ami hangalakra és jelentésre is valamilyen módon hasonlít, vagy kapcsolódik a konyha szóhoz. Nem tudom, hogy van-e, de a magyarban van, ugye a kunyhó szó. Egyébként, igen, itt van a magyarázata a konyha szónak is. Eredetileg a konyha nem egy főzésre használatos helységet jelent, nagyon sokáig a bitvarban főztek. A konyha az tulajdonképpen magának a háznak a lényegi része volt, tehát a főhelység, úgymond. Nappali és konyha is, szóval ott élték az életüket. Ugye úgy nézett ki a történet, hogy itt van mondjuk most azt mondom, hogy jurta, ez egy mongol szó, ha jól tudom, soha nem hívták magyarul jurtának. Itt van maga a kunyhó, vagy konyha, ha úgy tetszik, itt húztak egy függönyt, és akkor ezt a részt nevezték úgy, hogy konyha, és amit itt elválasztottak, levágtak, leszabtak, az volt a szoba, ahol aludtak. Na most ezzel szemben, ha mondjuk a szlávokat nézzük, honfoglaláskori szlávok életvitelét, akkor azt látjuk, hogy nem volt ilyesmi szokásban, hanem egy helységes házakban laktak. Tehát nem volt szükségük ilyen azokra a szavakra, amelyek ezt a fajta elkülönítést hivatottak megnevezni, mert nem létezett az elkülönítés. Tehát az az érdekes, hogy amíg mi a szláv nyelvekből kaptunk szavakat, addig magát a kultúrát, amelyet a szavak leírni hivatottak, azt
meg ők vették át tőlük. Tehát ez nem tudom, ez valahogy úgy működött, hogy amikor Árpád fejedelem bejött ide, akkor mondjuk volt az oldalán Tarsoly, de nem tudta, hogy azt Tarsolynak hívják, hanem azt mondta, hogy ez a szar itt, így hívták, és akkor nem tudom, szembe találkozott Svatoplukkal, és akkor az meg mondta neki, hogy hát az Tarsoly, de úgy hívják, hogy Tarsoly, igaz, még soha nem láttam ilyet, de most nagyon örülök, hogy végre láthattam is, mert hát generációk óta adjuk tovább ezt a szót, és sose tudtuk, hogy mit jelent, de most végre itt van, Tarsoly. Most félreértés elkerüléssel véget, jelenleg ez a hivatalos álláspont. Nem a Tarsolyra kapcsolatban, mert a Tarsoly az azért ugye a tartani igéhez hasonlít annyira, hogy ne lehessen szlávosítani, de sok szó esetében ez a hivatalos magyarázat. Tehát itt tulajdonképpen a legnagyobb vétek az, hogyha egy szót megtalálnak idegen nyelvben és főleg itt a környezetünkben, ugye szláv, vagy latin, vagy germán szót, meg a magyarban is megtalálják, akkor automatikusan fel kell tételezni azt, hogy az idegen nyelvből került az adott szó a magyarba. Nem lehet feltételezni sem azt, hogy fordítva történt, hogy esetleg a magyaroktól kaptak valamit a szlávok, vagy a románok, vagy akárki, akár csak egy szót is. Meg az is ki van zárva, az a feltételezés, hogy esetleg se innen oda, se onnan ide nem került a szó, hanem mind a két nyelvből ugyanonnan került, tehát hogy közös eredetű a két szó. Azt majd el fogom mondani, hogy miért nem szabad, tehát az miért kizárt az a lehetőség. És akkor is mindenképpen feltételezni kell, hogy egy szó idegen eredetű, hogyha ez egyébként valamiféle ellentmondáshoz, vagy nyilvánvaló képtelenséghez, vagy anomáliához vezet. Most akkor nem tudom, hogy hányan ismerik a Jolános anekdotát, elmesélhetem. Ezt mindenki úgy meséli egyesen első személyben, mint hogyha vele történt volna. Nem tudom, hogy kitől származik a történet, én Szántai Lajostól hallottam először. De akkor én is egyeszem első személyben mesélem el, hogy felkeltem egyik reggel, és akkor bekapcsoltam a rádiót, 6 órás hírek, Schmidt már lemondott, és ma bemondták, ugye, hogy ma Jolán napja van, köszöntjük Jolán nevű kedves hallgatóinkat. A Jolán görög eredetű név, jelentése jó lány. Ez nem biztos, hogy megtörtént ez az eset, ezt annak a bemutatására szokták használni, hogy meddig elmennek abban, hogy idegenné tegyenek egy egyébként nyilvánvalóan magyar szót, de mondhatok olyat, ami biztos, hogy úgy van, mert az iskolában ezzel szembesültem ezzel a dologgal, és hát nem tudtam mit kezdeni sokáig. Nehezemre esett, hogy rájönnek, ez egyszerűen nem igaz. És hát ez a fajta hezitálás mindig megvan az emberben, hogyha valami úgy benne van a tananyagban, és olyan sokan tanítják, és még többen tanulják, és nagyon okos emberek mind foglalkoznak azzal, hogy ezt kutassák, és hát akkor biztos, hogy ennek kell, hogy legyen valami alapja. Ugye azt tanultuk az általános iskolában, hogy a kaszál és a kapál igék román eredetűek. Ezt halálosan komolyan, teljes jó indulattal előadta nekünk az általános iskolai magyar tanár. És a kasza meg a kapa szavak azok meg valahogy úgy történtek, hogy mi átvettük ezt a két igét, és hát azt hittük, illetve hát úgy tűnt nekünk, hogy ezek képzett magyar igék, mert véletlenül pont ilyen álvégződésük volt, és ezért egy ilyen fordított algoritmussal, ilyen visszaképzéssel hoztuk létre a kassa és a kapa szavakat. És akkor így nem jutott eszembe, hogy megkérdezzem a tanárt, nem is tudott volna válaszolni valószínűleg, hogy és akkor a kasszából, azzal mi a helyzet? Úgyhogy ha már kasszál, akkor hogy, mondjuk azt mondom, hogy ha valaki sokat kasszál egy üzleten, akkor az mit jelent, hogy úgy takarítja be a pénzt, mint ahogy a füvet szokták a mezőn, vagy pedig azt jelenti, hogy a kasszába kerül sok pénz. És igazából mind a kettő igaz, mert a kassz, itt tulajdonképpen amiről beszélni kezdtem most már, az a szakszer kaszkesz gyök.
amire rengeteg szó épül, és nem probléma az, hogy idegen szavak is épülnek, mondjuk latin eredetű szavak, mert bizony a latinban is ugyanúgy használták ezt a gyököt, és használják is ma élő latin nyelvekben, mint a magyarban, vagy sok más nyelven, mert ez egy ősgyök, ami nagyon sok nyelvben jelen van, és különböző szavakat képeznek belőle. Tehát itt ennek a gyöknek a jelentése az tulajdonképpen egyfajta egy ilyen elvágó jellegű képet hivatott felidézni. Tehát az egyik dolgot szétválasztja a másiktól, szétszakítja. Hát a szakít szó is a szak gyökre épül. Úgyhogy, hogyha egy ilyen, hogy mondjam, éles, egyenes vonalakkal elhatárolt dologra gondolunk, akkor tulajdonképpen egy ilyen képet idéz fel ez a gyök. Hát a kocka is egyébként, hogy az esznek egy keményebb légzáras formája a C, tehát a kocka szavunk is erre épül, ebből a gyökből képződik. A kész, szóval, hogy valami kész van, az is tulajdonképpen azt jelenti, hogy most már nem dolgozok rajta, nem foglalkozok vele, nem történik vele semmi, hanem ott az van, így kész. Tehát a készítő és a termék elhatárolása egymástól a kész szó. És hogyha az eszet susogósra rágyítjuk, akkor mondjuk akkor lesz belőle olyan, hogy kés. Azzal is ugye vágni lehet, tehát dolgokat szét lehet választani egymástól. Aztán nyugodtan mehetünk az angolba is, a cache szóra, ami ugye rejtek helyet jelent. Az is tulajdonképpen azt jelenti, hogy a világtól elzárt helyről van szó. És ezek ugye mind a kaszkesz alapúak, és szakszek alapon is lehet, hogy maga a szakad, igen, ugye, mint mondtam, vagy szakasz, ahogy tetszik, a szék szó is innen származik. Elvileg a szék az eredetileg nem egy ilyen lábakon álló támlás valami, hanem egy fatörzset. Ugye a nomád életformában folyamatosan vándoroltak, azt csináltak, hogy egy fatörzset daraboltak fel ilyen kis szakaszokra, és erre ültek, így gyűjték körül a tüzet, és ez volt a szék. A szekér szó is a szakszeg gyökre épül, vagy a szekrény, most itt nem kell abból problémát csinálni, hogy a szekreter, tehát biztos, hogy idegen eredetű szó. Nem, attól még az magyar szó, hogy szekrény, az egy dolog, hogy a szekret, hogyha gondolunk az angol secret szóra, az is az elzártságot jeleníti meg. Mondhatnék még hogy szekció, szektor, szegmens, a szexus szó is, ott is a különválasztás, a két nem különválasztásáról van szó, aztán szakrális, ott is valamiféle a világi dolgoktól elválasztott, különlevő, különb dolgot jelent. Aztán ugye maga a szkíta vagy szaka népnév is erre épül, mert hiszen nagy területen szétszóródva élték az életüket. A székely szó is ebből, amely itt a bújtosos székelyben vagyunk, a székely szó is erre a gyökre épül. Úgyhogy lehet, hát végül is a székellyel kapcsolatban meg lehet említeni azt is, hogy ugye elvileg a székelyek azoknak a leszármazottai, akik itt maradtak a legutolsó kivonuláskor a Kárpát-medencében, ugye a fontos helyeken hagytak maguk után az őseink ilyen helyőrségeket, akiknek az volt a dolguk, hogy azt fenntartsák, azt a helyet őrizzék. És tehát ugye a Kárpát-medence egy fontos székhely volt a szkíta létrendben, és ezt voltak hivatottak tartani a székelyek, illetve azok, akiknek a leszármazottai. Ma úgy nevezzük, hogy székelyek. Ilyen nem csak itt a Kárpát-medencében volt egyébként, hanem más területeken is lehet találni emlékeit hasonló funkciójú törzseknek, csoportoknak. De hogyha a sákja szóra gondolunk, van egy olyan, ez Indiáig kell elmenni egészen, ott is éltek sákják. Például a Buddha, a történeti Buddha, ő sákja származású volt, egy gyakorlatilag székely volt, hogy van egy ilyen neve, hogy Sákya Muni Buddha. A Muni bölcset jelent. Tehát a Sákya Muni a székely bölcs, így nevezik a Buddhát. Szanszkritban van egy ilyen neve is. Most itt a székely kapcsán ugye itt
lehet azzal problémázni, hogy az egyik az egy toldalékolt alak, a másik meg egy úgymond összetett szó. Tehát itt tulajdonképpen Az egyik esetben a szék után egy önálló szó kerül, a másik esetben pedig egy toldalék, és ezzel mindig szoktak problémázni, mert az iskolában szépen jól belénk oltják sok ismétléssel, hogy van szótő, meg van toldalék, és a kettő az nem ugyanaz, és ami toldalék, az toldalék, ami szótő, meg szótő, és kész. Ja, nem. Igen. Most ehhez képest, ugye, amivel általában szoktak példálozni, az a szergyök, ami tud működni szótőként is, meg toldalékként is, de nem az azonos alakú, mert ott ugye nem le lehet tagadni az értelmi összefüggést a szótő forma meg a toldalék forma között. De ami viszont már egyértelmű példa, az az, hogyha azt mondom, hogy kivel, hogy itt a vel, vagy a valvel az egy toldalék. Kivel, és akkor azt mondom, hogy velem, veled, vele. És abban a pillanatban ugye a valvel toldalékból egy szótő lett, és azt toldalékoljuk. Tehát a gyök az gyök. Az, hogy egyszer hogy bizonyos gyökeket inkább szótőként használunk, másokat toldalékként, az nem azt jelenti, hogy ezeket úgy külön lehet választani, hogy nincsen semmiféle összemosódás vagy kapcsolat közöttük. Hogy az hozzá, értem, érted, érte. Ugye kitől, tőlem, tőled, tőle. Kinek, nekem, neked, neki. Most akkor ezt fel azt mondja, hogy neked, neki. És akkor most jön ugye ezek a személyeket jelzik, hogy ez egyes szám első személy, ez meg egyes szám második személy. Ez meg egyes szám harmadik személy. Na most akkor ugye a személyes névmások azok úgy néznek ki, hogy én, te, ő. Nem tudom, hogy látható-e a kapcsolat. Itt tulajdonképpen majd ezt fogom a végén a hangkategóriákat mondani, hogy itt egy nyomogó kategóriás hangról van szó. Ugye itt már támtán kapcsán felmerült, hogy tulajdonképpen két hasonló, mind a kettő nazális orrhang. Ugye itt tulajdonképpen semmi más nem történik, a T-nek az öngéspárja a D, és csak megfordul a gyök. Itt meg ugye egy magas hangrendű magánhangzóról van szó. Tehát tulajdonképpen ugyanannak a gyöknek két alakváltozatát használjuk akkor, amikor így toldalékként használjuk, meg akkor, amikor személyes névmásként használjuk. Na, és akkor mutatnék még egy-két példát. Gyökök használatára. Tehát, hogy a szak mellé még azért legyen valami. A kunyhó szót, ha már megemlítettem, ez tulajdonképpen a ha-ho gyökre épül. Itt a kuny is tulajdonképpen a K csak a keményítése a H-nak, mind a kettő torok-hang, gutturális hang. Tehát itt tulajdonképpen megismétlődik a hógyök, aminek egyébként olyan fajta jelentése van, összekapcsolódik a kasz gyökkel is. A kasz is ugye elválasztást jelent, az egy kemény elválasztást jelent. A ha-ho-gyök az inkább egyfajta ilyen letakaró jellegű dolgot, egy beburkoló gyök. Tehát az egyik tipikus példájának a ház, ami körülveszi az embert, az is a ha gyökre épül, vagy akár azt mondom, hogy hazudik. Az hazudik, aki elfedi az igazságot, tehát ez is egy elfedő, letakaró jellegű szó, azért épül a ha gyökre. Vagy a hó. A hó is olyan dolog, ami elfed, betakar. De nyugodtan gondolhatunk, hogyha már beburkoló dologról van szó, az angol hole szóra egész, ott is beburkoló feladatot tölt be a szó. Vagy hogyha a has szóra gondolunk, a hasnál látszik, hogy ugye az is egyfajta ilyen takaró felület a has, és itt már látjuk a hasnál, hogy tulajdonképpen a kaszhoz nagyon hasonlít, csak meg kell keményíteni a hát meg az S-et, és KS lesz belőle.
Vagy hát amit kicsit nehezebb érzékelni, hogy hogyan kapcsolódik ide az angol has-have igék, amelyekkel ugye hát birtoklást, illetve befejezettséget szoktak kifejezni. Nem tudom, hogy mennyire érzékelhető, hogy hogyan kapcsolódik a gyökhez, de a haj vagy a hé azok is erre a gyökre épülnek, vagy a hám. A hím az már egy kicsit ugye más, nem véletlenül más, hogy tehát más benne a magánhangzó, de az is erre a gyökre épül, hogy azt mondom, hogy a hóhoz annyit teszek, hogy homok. A homok is ugye egy elfedő jellegű dolog, csak ott van egy másik gyök is már benne, a hóhoz, ami kapcsolódik, vagy társul, és együtt adják a jelentést, az a mok. A mok, vagy visszafele kom, az hát ami legjobban mutatja a funkcióját, az a mag szó. Tehát az egy ilyen, tehát a mag gyök az egy ilyen összehúzó gyök, ami vele egy valamiféle kicsi, kemény dolgot, maga a kemény szó is erre a gyökre épül, mint ahogy a komoly szó is eredetileg tulajdonképpen azt jelenti, hogy valaki, aki összpontosít. A komló, mint növény, vagy magzó tulajdonképpen ezt jelenti a komló. És már azt mondom, hogy mag, akkor mák is ide tartozik, de hogyha azt mondom, hogy megy, ugye a megynél van egy kemény mag, de van körülötte egy lágyabb valami, ezért van meglágyítva a végén a hang. És a meg igekötő, meg nem csak igekötő, hanem úgy általában a meg szó is azt jelenti, tehát ez meg az is egy összehúzó, hogy mondjam, csak összenyomó, összerakó funkciót tölt be. És a meg már kapcsolódik egyébként az eg gyökhöz is, aminek ugye lágyított formában az egy kapcsolódik ide, mint tudjuk szláv jövőjén szó, mert agyim, ez az egy oroszul, nem, mert hiszen ott is ugye azt mondom, hogy ég, egész, igaz, igen, ige, és már is látható az, hogy nem szláv jövőjén szó, de gondolhatunk az angol egg szóra is, mint tojás, az is egyfajta ilyen egészet és jelent, amiben ugyanakkor ott van a mag is. És ha már az angolnál tartunk, akkor ugye a com alapján a come, mint jönni, ige, az is egy összehúzó képletet jelenít meg, tehát hogy ha ide jön valaki, akkor egy helyen leszünk. Ugye? De hogyha azt mondom, hogy a com-kon prefix a latinban, az gyakorlatilag a magyar meg igekötőnek egy az egyben megfelel. Ugye azt jelenti, hogy meg, vagy azt jelenti, hogy össze. A latinban a com vagy a kon. És hát gyakorlatilag ugye ugyanarról a hangsorról van szó, csak visszafelé. Na, aztán akkor ugye, hogy tényleg bemászkáljuk egy kicsit a világot, hogy mindenhonnan mutassak példákat ennek érdekében, akkor nézzük a tent, ezzel nagyon sokan foglalkoznak a tennel, hogy mi az, mit jelent az, hogy ten? Ja, attól függ, hogy milyen nyelven. Magyarban mit jelent az, hogy ten? Azért nagyon izgatja ugye az embereket, mert van egy olyan két tipikus példa, amit szoktak mondani, az egyik a tenger, a másik viszont az Isten. És akkor erre mindenféle magyarázatokat adnak. Nem mondom, hogy ezek közül csak az egyik lenne a jó. Most, hogy maga a ten, hogy mit jelent? Nagyon egyszer meg lehet magyarázni a magyar nyelv logikájával. Amit felteszek, az fenn van, amit belerakok, az benn van, amit pedig tele töltök, az ten van. Most ezt úgy mondjuk, hogy teli, de látszik ezeknek a módosulásoknak a logikája, hogy tulajdonképpen a ten az valamiféle teljességet jelent. Tehát, hogyha azt mondom, hogy ősten, akkor az ősten az az eredeti teljesség, amiből minden lett. Most itt szokták az ész szótól kezdve nagyon sok mindent behozni, én ezeknek nem vagyok ellene, aminek ellene vagyok, úgymond az, amikor ezt csinálják, hogy azt mondják, hogy ez egy mozaik szó, és Istar és Enki. Na hát az szerintem semmiképp, tehát ez nagyon félreviszi az embert, szerintem ez semmiképpen nem helytálló, hogy főleg, hogy Enkiről lenne szó. Nem. Na mindegy, szóval most nem mások ellen akarok beszélni.
Úgyhogy az a lényeg, hogy a ten gyöknek látjuk ezt a fajta teljesség alakját a magyarban. Na most, ja, angolban mit jelent a ten? 10. Most van-e kapcsolat a 10-es szám meg az Isten között? Igen, aki nem tudja, az nézzen utána, hogy mi a kapcsolat a kettő között. És ugye angolról beszéltünk, az Eurázsiának egészen ott a nyugati szélén van, szigetvilág, egy szigetvilágon beszélik ezt a nyelvet, de Eurázsia másik végén is van egy szigetvilág, Japán. Japán nyelven mit jelent a ten szótag? Menny. Ég, menny. Ugye a közismert Nintendo márka névben a Nintendo az ember égföld, ez a 3 szótag ezt jelenti. Tehát látható a kapcsolat, látható a hangalak és jelentésbeli összefüggés két olyan távoli nyelvnél, ahol főleg a földrajzi távolság ugye szembetűnő, de egyébként a rokonság is tulajdonképpen ki van zárva, mint az angol meg a japán. De aki úgy gondolja, hogy ez kicsit erőltetett dolog lenne ez a ten, vagy ez véletlen, akkor annak mondanám a kar gyököt, és akkor az minden vitán felül áll, remélem. Mit jelent az, hogy kar? Most nem erre a karra kell gondolni, hanem a kar, mint ősi gyök. Az elvileg azt jelenti, hogy fekete. A karácsony szavunkban benne van ez, avagy hány karácsony van egy évben. A dal ugye úgy szól, hogy csak ezt már nem nagyon értik az emberek, hogy mi az, hogy kis karácsony, nagy karácsony. A nagy karácsony, azt tudjuk, hogy micsoda, az a téli napfordulóhoz kapcsolódó ünnep. Most mi az a kis karácsony? Amikor szegény az ember és nincs pénz a nagy karácsonyra, nem. A kis karácsony, a kis kerecsen az eredeti alakja, ez a nyári napforduló. Tehát nem a sötétség, hanem a fény teljessége. De egyébként úgy megemlíteném, hogy ez a rák nulladik foga. Na most ugye a kar gyököt, ha megfordítjuk, akkor rák lesz belőle. És megfordul a jelentése, és ez előfordul, hogy olyan módon torzul egy gyöknek a jelentése, hogy az ellentétére változik. Tehát a feketéből lehet fehér, vagy viszont. Például, ha csak arra gondolunk, hogy mit jelent az, hogy bianco. Ugye a bianco üres fehéret jelent, az angol nyelven a blank formában ismerjük ezt, de ugyanebben az angolban, ha már azt mondom, hogy black, csak kiesik belőle az N, már feketét jelent. Na most ugyanígy a magyarban is elsősorban fekete eredetileg, de fehér jelentése is lehet, majd mindjárt mondom, hogy más nyelvben is előfordulhat. Ez a korom szó is egyébként ennek az emlékét őrzi. Az is a kargyökre épül, és hát fekete a korom. Aztán mondhatom a szót, az is igen, ugyanerre a gyökre épül, csak itt a K elsziszegősödik, van egy ilyen fajta átalakulási lehetőség, majd ezt fel fogom rajzolni, és akkor egy SS jellegű dolog lesz belőle, és a sár szó is ide tartozik, az is erre a gyökre épül. Mongol nyelvben például a sár azt jelenti, hogy fehér, tehát megfordul a jelentése. Most akkor nem a sárkányt, azt nem is megyek bele a sárkány szóba, hogy te mongol, vagy fehér úr, vagy mit jelent. De a sárkány szó, hogyha erre a gyökre épül, akkor az jelenthet fehéret is, meg feketét is. Na most, hogy ugye a sárkány az fehér vagy fekete, ugye a mérleg, aki az eddigi összes előadásomat nézte, egész 2012 blogot olvasta, azt azért nem akartam kifejteni, ezt tényleg az egészre tisztában kéne lenni, hogy ugye a sárkány a mérlegnek a Vénusz az uralkodó bolygója, a Vénusznak a kettős váltó természetére, hogyha gondol az, aki ugye követte az én munkásságomat, akár a mátrixológiáról szól előadásomban, ugye a Vénusz karakternek fehér ruhája van, nem fekete. Jó, mindegy. Más nyelvekben
rengeteg példát tudok mondani ennek a gyöknek az előfordulására, hogyha már S betűvel is, vagy ahhoz hasonló betűvel is mondhatjuk, akkor ugye oroszul csorni a fekete. De az összes szláv nyelven nem fogom végigmondani őket, de cserna, ilyen, ahhoz hasonlóan, hogy a szláv nyelvek eléggé hasonlítanak egymásra. De megint kimehetünk egészen Japánig, ott kuro a fekete. És ugye azerbajdzsániul kara, bengáliul kaló, na most például van olyan valaki, hogy csiara, ez ajmar nyelven van, azt jelenti, hogy fekete megint csak. Hol beszélnek ajmarul? Az Andokban. Tehát ez tényleg az egész világon megtalálható ez a gyök, és hogyha ugye a sár alakból tovább megyünk, akkor lesz belőle olyan, hogy szort alak, dánul azt hiszem, hogy szort a fekete, és ennek egy torzulása tulajdonképpen nem a dánnak, most nem arról van szó, csak a dán őrzi esetleg eredeti formában, és ebből torzul tovább a német Schwarz szó is valószínűleg. Kalmekül is, kara, kazahul, tehát a világon mindenhonnan lehet példákat találni ennek a gyöknek az előfordulására, ezt már nem lehet a véletlen számlájára írni. Na most, hogy hogyan kerül egy gyök az Andokból Japánba, ez egy érdekes kérdés, de az valószínű, hogy nem úgy, hogy vándorol. Tehát nem úgy, hogy az egyik nyelv átveszi a másiktól, a másik meg a harmadiktól, és akkor így megy szépen végig lassan Eurázsián. Na most így hogyha mondjuk a ten szó így ért volna Japánból az angolba, akkor az úgy ért volna oda, mint ahogy az EU-s pénzek érkeznek ide magyarok gazdákhoz Brüsszelből. Tehát így biztos, hogy nem jutott el ezekbe a nyelvekbe. Nagyon könnyen. Hogyha mindegyik nyelv a saját szájízése szerint átkozmetikáz egy szót, akkor az nagyon gyorsan el tud torzulni. Mind hangalakra, mind jelentésre. Most erre mondok egy példát. És akkor ki fog derülni, hogy mi az az ambulance szó, ami minden mentőautóra írva van. A franciában a menni az úgy néz ki, hogy esetleg ami viszonylag ismert, az a komotelivu kifejezés, ott is ott az ével van írva, az a többes szám második személy vagy magázó forma, az ahogy vagy, ugye. Ahogy az angolok úgy kérdezik, hogy hogyan csinálsz, vagy ott a franciák úgy kérdezik, hogy hogyan mész. És így kerül bele a komotelivuba ez a szó. Na most ebben lehet-e valamiféle mozgással kapcsolatos magyar igét felfedezni? Hát nem nagyon. Nem nagyon. Most akkor talán meglepő, az eredeti alakja ennek az, hogy indul. Abból torzult idáig, nem is túl sok átvétellel. Ugye az indul, ez az ind gyökre épül. Ennek így önmagában már, hogy ind nincsen jelentése a magyarban, nem használjuk, de az indít, indul ige párosból láthatjuk, hogy ezek tulajdonképpen képzett igék, amiket az ind gyökből képeztek. Az inda szó is innen képződik egyébként. És az indulnak volt egy olyan alakja Etruszban, hogy embul. És itt most ezt nem sőt tudtam itt egy A és I közötti hangot kellett volna az elejére mondani. És ennek nem csak olyan jelentése volt, hogy indul, hanem olyan is, hogy jár, és ebben a formában vette át a latin a szót. És aztán ugye a latin a saját alakjára formázta, ahol ambuláré járni. Innen van ugye az ambulancia szavunk is, vagy esetleg aki a szomnambul szót ismeri, mint alvajáró. És hát ambulári, most és a jelentése is olyan módon kopott meg, hogy nem csak azt jelentette, hogy járni, úgy mint két lábon, hanem úgy általában menni. Mindenféle alakja a közlekedésnek, menni, ambulári. Na most ez nem túl szerencsés, mert ugye a menni az ott van a 20-valahány leggyakorabban használt ige között. Tehát, hogyha mindig egy ilyen hosszú szót használnak egy ilyen alapvető fogalomra, az rengeteget használják, rengeteget fog kopni, ambulári, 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 ambulári. És akkor ugye először is hát ez 4 szótag, tehát akkor egy szótag valahogyan egy magánhangzó ki fog bele kopni, és 3 szótagos a rövid üljön. És akkor
természetesen úgy rövid, hogy ambulári. Most az ambulári az meg egy katasztrófa helyzetet idézett elő, mert ott 3 másra hangzóval egymásra torlódva. És akkor az ambulári, ugye az MBL-ből melyik fog kiesni? Egyrészt az, amelyik egyrészt középen van, másrészt az, amelyik légzáras. Ugye általában, nem mindig, de általában úgy történik a dolog, hogy ha több másra hangzó egymásra torlódik, akkor az fog először kiesni, amelyik a legnagyobb akadályt képzi a levegőnek kiejtéskor. Tehát ha a légüléses meg a légzáras találkozik, akkor a légzáras fog kiesni. És így lesz az ambuláriból amlári. Az amlári aztán tovább egyszerűsödött alláréra, és utána a franciában ez jelenik meg menniként, ami a francia nyelvtannak a szabályai szerint van névvégenévé alakítva. Most ugye etruszk, latin, francia. Ennyit ment a szó, és már is felismerhetetlen. És ha már ígértem, hogy az ambulance szónak a jelentés, hogy hát az ambulnál tudjuk, hogy etimológiai nézzük, akkor az indul. Az ENSZ végződés az megint ugye egy olyan dolog, amit magyarban is ismerünk, ugye ENC, kedvenc, fegyenc, levenc, nálunk van onc, meg ilyen alakjai is. Tehát tulajdonképpen ez egyébként tulajdonképpen értelmetlen indulonc szónak a torzulása. És szegény olyan emberek, akiknek a nyelvéből ez jön, mondjuk angol, nekik már ez egy angol írásmód, hogy néma evel a végén írjuk le, nekik meg fogalmuk sincsen. Mert az ő nyelvükből már kivesztek azok a köztes állomások, amiknek a segítségével megértenék, hogy tulajdonképpen hülyeséget írnak a mentőautókra. Na. És ezzel a ponton el kell, hogy jussunk ahhoz a felismeréshez, hogy a világon az összes nyelv tulajdonképpen egy nyelvből származik, csak olyan mértékben eltorzult ez a nyelv, hogy már nem lehet ráismerni, tehát fokozatosan egyre kevésbé értettük meg. Most is a végén önálló nyelvek jöttek létre. Most ezek a töredék nyelvek, félreértés ma a világ nyelveinek a nagy része nem ilyenfajta töredék nyelv, ami az ős nyelvből torzult ki, hanem a legtöbb nyelv zagyvanyelv, vagyis úgy jött létre, hogy ilyen töredéknyelvek, torzult töredéknyelvek összekeveredtek egymással. Az angol egy tipikus példa, borzasztóan zagyvanyelv, tehát ugye eleve kelt a germán-latin keverék, a latin meg önmagában is zagyvanyelv. A germánról nem tudok hivatkozni, a kelt az elvileg nem, az tiszta töredéknyelv volt. A magyar az tiszta töredéknyelv, na most itt ugye a magyar és az ősnyelv viszonyához elérkeztünk. Igen, ősnyelv. Most itt fokozom a hangulatot direkt, és várjuk a nagy bejelentést, hogy akkor most mi a helyzet a magyarral és az ősnyelvvel. Szóval az, hogy a világon az összes nyelv egy nyelvből származik, ez olyan dolog, ami ellen makacsul tiltakoznak általában, hogy mondjam, idézőben hivatalos körök. Tehát nem, a világon az összes nyelv nem származik egy nyelvből. Pedig ezt egyébként például ez az evolúció elméletet tök jól össze lehetne egyeztetni, mert végül is az egész emberiség valahonnan egy ilyen túlfejlett majom törzsből indult el, akkor hát ez végül is ebből a szempontból teljesen jó. Miért nem jó mégse az, hogy azt mondjuk, hogy miért tilos azt feltételezni, hogy a világon az összes nyelv, hogy volt ősnyelv, és abból torzult, keveredett az összes többi nyelv a világon, amiket jelenleg beszélünk. Azért, mert ha ezt feltételezzük, akkor elkezdjük kutatni az ősnyelvet, elkezdjük keresni, hogy tulajdonképpen hogy is nézett ki az ősnyelv, hogy is hangzott, és nagyon fontos kérdés mindjárt a kutatás elején, hogy a ma beszélt nyelvek közül melyik nyelvet érdemes vizsgálni, melyik nyelv hasonlíthat, vagy melyik nyelv hogyan viszonyul az ősnyelvhez. És abban a pillanatban jön el a második számú szükségszerű következtetés, amit le kell vonni. Ezt nem csak magyar nyelvészek vonták le, tehát itt elfogultsággal nem lehet vádolni, hogy a világon beszélt nyelvek közül a legközelebb a magyar van az ősnyelvhez. Na és hát természetesen erről már szó sem lehet. Tehát miért pont a magyar?
miért nem a német? Vagy miért pont a magyarok őrizték volna meg a legjobban az ősnyelvet? Miért nem a németek? Miért nem a kínaiak? Miért nem a zsidók? Szóval miért nem valami fontos név? Miért pont azok a lúzerek ott valahol Kelet-Európa sarkában? Szóval igen, ez a probléma, mert kiderülhet az, hogy a magyar hasonlít a legjobban az ősnyelvhez, és bizony, ha az ősnyelvet akarjuk kutatni, akkor a magyar nyelvet kell kutatni. És hát ez nem szabad, hogy kiderüljön. Úgyhogy ezért tiltakoznak ezzel ennyire. Na most akkor ugye, és ide kapcsolódik az a fajta kijelentés, hogy a magyar a világ ősnyelve. És mindenki magyarul beszél, tehát ez érdekes feltételezés, vajon igaz-e? Nem igaz, hogyha valaki, ha most valaki bejönne és elkezdene az ősnyelven beszélni, egy hangot nem értenénk belőle. Tehát valóban még a magyar őrizte meg a legjobban az ősnyelvet, de a magyar is annyira el van torzulva, hogy már nem lehet kijelenteni, hogy a magyar az ősnyelv. A magyar olyan szempontból folytonos az ősnyelve, hogy csak minimálisan keveredtek bele más nyelvek.